lenne, lássuk, jól értem-e. Egy kabuki állarcos férfi rátámadt egy seregnyi miniatűr repülő robottal. Mikrobottal, ugye, Baymax? Igen, biztos úr. Mikrobotok? Igen, az elméjével irányította őket egy agykoponyai jeladóval. Siess! Nem vagyok gyors. Tényleg, nem mondod! Fuss, fuss, fuss! Szóval Mr. Kabuki telekinézissel támadott meg téged és a Luffy embert. Tudom, furán hangzik. Kölyök! Mi lenne, ha ide hívnánk a szüleidet a rendőrősre? Mi? Írd fel erre a lapra a nevedet, a számotokat, és akkor A jégvarázs alkotóitól. El kell kapnunk. De előbb... fel foglak turbózni. Hagyj félbe mindent, és mentsd meg a világot. Megpróbált megölni egy maszkos őrült. Ilyen király már, persze ijesztő is, de nagyon király. A Disney bemutatja. Veled meg mi van? Merül az aksi. Megjöttél, kicsim? Kiugrottunk egy ablakon. Ez ki? Kiugrottunk egy ablakon. Hős 6-os. Hamarosan a mozikban. Szőrös baba, szőrös baba.